No, egyetlen egy dolgot még meg kell, hogy osszak veletek. Mihelyt beléptek az Excelbe és használjátok a programot, akkor oda kell figyelni, hogy itt fönt nekem Tools, egyébként magyarul eszközök menü, ezen belül van egy olyan, hogy Options, magyarul beállítások. Ebbe bele kell menni. Az Options-ön belül pedig van egy olyan fül, hogy Calculation, vagy számolás, vagy számítás, vagy kalkuláció, valami ilyesmi fület keressetek, ilyen az elrendezése. És ezen belül pedig itt lesz egy ilyen, hogy nekem iteration, a magyarul nem vagyok benne biztos, hogy mondják, valami számoltatás, vagy valami ilyesmit jelent, az iteration, minden esetre ugyanígy helyezkedik el a képernyőn, ez be kell, hogy legyen klikkelve, mert a dátumok csak így működnek korrektül. Jó, a dátumokra visszatérve, a telefonáljatok majd, és akkor megnézzük, hogy mi is a nektek való dátumformátum, hogy tényleg úgy kell beírni, hogy év, pont, nap, év, pont, hónap, pont, nap, vagy hogy is kell, jó? De fontos, hogy ez mindig be legyen klikkelve, ezt érdemes többször ellenőrizni, mert az Excel néha magától kiveszi ezt a kis klikket, jó? Tehát úgy jutunk el ide, hogy eszközök, beállítások, itt ez a kalkulációs fül, vagy számítási fül, és itt a második szekcióban van egy ilyen iteration. Magyarul valami, tényleg valamilyen számítás lehet, vagy görgető kalkuláció, ilyesmi. Na, ennyi.